A felkészülés második hetében játszott a első edzőmeccsét a kisvárdai futballcsapat. Mirdica László vezetőedző két részre osztotta a keretet, így a játékosok többsége egyfél időt töltött a pályán. Az ukrán második ligás FK Minaj az első félidőben vezetést szerzett, de a második játék részben Cukalász és Grozavics duplázott, így 4-1-es hazai sikerrel ért véget a találkozó. A második félidőben a kisvárdai csapatban pályára lépett a szerdán újpestül igazolt Isler Patrik is. A 28 éves támadó 200 eddigi NB1-es meccsén 54 gól szerzett. Elköszönt viszont a várdaiaktól Mihály Úriaskó, akinek lejárt a szerződése, és a klub vezetése nem hosszabbított vele. Kisebb sérülés miatt kihagyta a meccset Anderson Pico, Cornel Ene és Brana Ilic, a kapus Felipe pedig még nem érkezett vissza Brazíliából. Legközelebb szombaton játszik edzőmeccset a kisvárda, de nem az eredeti ellenfél Vác ellen, hanem a szlovák másodosztályban szereplő Slavoj Trebišov ellen lépnek pályára Gosztonyiék, a szlovákiai tőketerebesen.